Hány bácsi, egy kicsit visszatérve a harcokra. Tudna mesélni a harcokról egy kicsit? Hát Elmesélte nekünk. De ha nem, akkor Nem, nem viszont. egy történet van. az a bedobás, amikor mondják, mi Bevetés. oda mentünk, ott valami üdülőhely is volt valamikor, és nem jut hirtelen a helyiség eszembe, és akkor bedobtak, mi elmentünk előre. Kerékpárosokkal voltunk, és kerékpárokkal. És ahogy menjünk, egy üdülőhely volt, és abból kaszárnyát csináltak. És akkor a kerékpárokat ott hagytuk, és akkor Igen, csak hogy kimentünk, kimentünk fel kellett ülni kocsira. És akkor volt egy ezredes, aki a sofőr mellett volt. Az mennyit boxolta azt a sofőrt, nem motor nélkül, hogy menjen motor nélkül, be megkapcsolt, olyan boxokat kapott, hogy csak. Motorolni. Na, mi leszálltunk onnan, aztán az ezredes az elment. És leszállunk onnan, hát jöttek, volt a németeknek voltak azok a motorkerékpárok. Azon ketten ültek. Egy hátul, elől, ez vezetett, ez hátulról rendezett. Egy olyan csapatot kaptunk mi el. És akkor a németek intették, hogy menjünk vissza, de mi már ki voltunk menve a hármas határon. És akkor visszajöttünk, és ahogy visszajöttünk, kerékpárokat elvettük onnan a kaszárnyáról, ahol hagytuk, és menjünk, hogy ki tudott csinálni olyan dolgot, mi mentünk kerékpárral szépen, óvatosan. Az út keresztül volt vágva. Hát az egész órákat nem tartott. Hogy ki tudta ezt megcsinálni, hogy került itt. Nem tudtuk, és akkor ki kellett menni kerékpárral vissza az útra, aztán úgy mentünk vissza. Kocsival ne tudjanak közlekedni. Igen, ne tudjuk. Na és aztán ilyen kucifántos dolog történt. Akkor másnap megint támadásra mentünk, és akkor aztán lőtték el az oroszok. Eső volt, ellőtték. Bekötöttem, aztán úgy egész fogságig mentünk. Aztán akkor bekerültünk az anyaországba, már a Maros-szigeten keresztül, mert közben egy váltás lett ez a, hogy hívták azt a Szálasi. Igen, hogyne, Szálasi Szálasi. kormányfőre. Szálasi volt a... Jöttek a nyilasok. Igen, nyilas. Azt tudom a nagyapámtól, hogy ha a nyilas kiment a frontra, az nem jött vissza élve. Nem, Onnan nem, mert mindenki vadászott rájuk. Akkor megcsinálták az első tizedelést, Igen. utána mindenki gyűlölte őket. Mondom, hogy még a tisztek is, mert aztán mi mentünk, hát olyan csúfságot, amit elműveltek, hát ugye a kerékpárosoknál eltévedtek. A katona térkép az tökéletes és minden, de hát ugye az követni kellett. És volt egy százados, és eltévedett. És a mucsot, ez a szálasiég, valaki mit csinált vele? Hogy vegye föl a hátára a kerékpárt, és mi kerékpároztunk, ő a hátán vitte. Mondtuk neki, hogy százados úr. Tessék, parancs, fiam, parancs. Vett a vállára, és vitte. Egy csúfság történt. Nem, istenetes. De aztán ugye nem volt már bármerre mentünk.
Hát szinte az életemet ott hagytam. Van még egy bátyám, Isten nyugtassa, csak volt, az itt maradt háborúval Magyarországon, Máté Szalka. És mondja, ha Sanyit találjátok, mondjátok meg, jöjjön Darnó. Édes Sanyi. Hát mi történik? Mi ott voltunk Nyíregyházán. Nyíregyházán van egy evangélikus templom. Igen, Aki központban. ismeri, központban. Na, oda voltunk 5 napig bezárva. És 5 nap után aztán felszabadítottak a németek. De csak rövid időre. És na, jövünk onnan ki, hát amit láttam én ottan, hát csúf volt. És akkor kimentünk egészen, hogy is hívják azt a Tisza lők. Tisza lőkig mentünk el, 2 nap alatt. Jöttek civilek is, katonák is, összetársultunk ott minden. De a németek már alá volt aknázva a híd. A civileket visszaküldték, és minket, akik katonaruhában voltunk, menjünk át. Átmenjünk oda. És ahogy átmentünk, egyszer csak felrobbantották a hídat. Na mi menjünk. Az volt a parancs mindenkitől, hogy ha mi be voltunk zárva a templomba, mindegyik keresse meg a Igen. csapattestet. Na, menjünk. És hát egyszer látom, útkereszteződés volt ottan, és mutatott többet, és mutatja, hogy nem a következő helyiség lett volna, hanem távolabb volt, Darnó. Hát gondolom magamban, nézd ott, te Feri azt mondta, hogy menjek Darnóra. Én fogom magam, és leszállok az útról, és veszem az irányt arra. És voltak ezek a német csapatcsendőrök, a táblájuk volt itten. És az egyik ordít utánam, hogy stoj, halt, kamera. Wohin, kamera, hova? Néztem. Mondom, nach Haus, haza. Új, krucifix, hergot, szakrament, azt mondja, neki fogja. És be volt rúgva. És én a másiknak köszönhetem, hogy életben maradtam. Az veszi a géppisztolyát, és rátöltöttem, de hát olyan távolság, én nem tudtam menni, meg kellett álljak ott, nem tudtam menni, se út nem volt, semmi. Hát ott. És annyira lehettem, mint mondjuk a túlsó fal. Hát onnan könnyen leszed engem. És a másik, mind magyaráz neki, és amikor ez meghúzza, rászökik, felemelkedett, aztán a levegőben lőtt. És ez alatt én szépen fogtam magamat, és vissza. Aztán már nem mertem többet mozogni. Aztán nem becsületes dolgok. Orosz fogságba hova vitték? Oroszországban. Hát én 4 évet teljesen kerek. Na ez a kép az a... Ez Oroszországból van? Nem, ez édesapám. Ez Az, ami rajta van a az, ami harcon. rajta van Az. Hogy együtt nézzétek. Na, és ez... Így néztem ki akkor. Nagyon fes. Ökörszékely gyerek. Megnézhetem én is. Ez egy tábori levelező lap? Igen, mert vörös Nem, keresztes. ez ilyen... Azt És ez mondja... pedig a fogságból szólt, lettek feladva, ugye? Mindez azok az Igen. oroszok. Ezeknek úgy volt, hogy kettő volt, és akkor az egyiket elcímeztem. Én a haza, Bálint Sándor hadifő volt. Egyszer
És ide volt írva a láger, ugye? Igen, igen. És ez merre volt ez a láger? Merre volt? Szibériában, vagy Hát Kijev, vagy melyik részén? nem, inkább Szibéria felé mentünk. Moszkván felül vagy 500 kilométer. Ezek Talán fantasztikusak, ott, ugye amikor a Vörös az egyenruhát Félhorddal is volt mutatták nekünk. szerződése, Igen, meg a igen. Vörös Kereszttel is volt Igen, szerződése, és igen. akkor És onnan az egyenruha küldték a ismerős, akkor összerakta az felső. Hát ez a mi egyenruha, ami volt. Hihetetlen. Ez télen készült, ez a kép? Igen. Ez gyakorlat. És 4 évet egy táborban töltötte? Tessék? A 4 évet egy táborban töltötte, vagy vitték? Nem, több lágerben Több voltam. lágerben? Ja, hogy Pócsrát. Télen, mikor vitték magukat sétálni, Igen. merre mentek? Hát Hova vitték? nem, ez ott Tekén van. Ez Tekén van. Itt Teke, vagyok az én, merre? ez vagyok én. Igen? Ez. Aha. Ezek kik azok? Azok nem magyarok. Magyarok ezek. Régen, 1962. Székely határőrök már megszűnt. Mi voltunk az utolsó. És ő megírta a könyvet, és mind nagyon pedig egy évvel fiatalabb minden. Úgy, Hadd kérdezzem meg, hogy Pokornyik, nem ismerős véletlen ez a vezetéknév? Pokornyik. Zoltán nem. Nem tudom, hogy mert a mi falunkból volt egy bácsi, aki az Alföldről sorozták be őt is a határvadászokhoz. Pokornyik volt. Ő is aztán mindenfelé ment, nagyon sok felé. Igen. Na, és aztán még beszéltem vele, és úgy nagyon jó barátom volt. És én beszéltem vele, és mondtam, te István, nem egyformán vannak kiosztva a tárgyak. Na, ez van. Na, ebből kelj föl. Ebből. Nem szabad hagyni. Hát így. 24-es határvadászoknál volt? 24-es határvadász. És merre voltak? Melyik szorosnál voltak? Hát, Melyiket zártak? Besztercéhez tartozott. Besztercé. Beszterce volt a központunk. Az én nagyapám is a... Ami Tekén. Jó, köszönöm szépen. Az én nagyapám is a határvadászoknál volt, Igen. de ő az Uzsoki szorosban volt. Uzsoki szoros Fenyvesföld. Kicsit északra. Zsoki szorosnál volt? Uzsoki szorosnál volt a nagyapám. Ő ott esett fogságba is, mert helytetőn voltak fent, és körbefogták már az oroszok, tehát nem tudtak mit csinálni. Megadták magad. Idősebb székelyekkel volt, mondta, hogy ilyen 40-50 évesekkel volt. Apáméknál is ugyanez Első volt. világháborút Ugye a megjárt székelyeknél az volt a székelyekkel szokás, hogy voltak, és hogy ők már tudták, ismerték az oroszokat, mert első világháború orosz fogságban voltak már. Tudtak oroszul is, beszéltek az oroszokkal, mert megtanultak az első világháborús fogságban. Kereszthegy című film, ugye, amit fogunk elküldeni majd a Balázsra, pont erről szól, hogy az apák mellé beosztották a fiakat is, és együtt voltak fönt a hegyen. Igen. Hát így is. Nagyon, nagyon érdekes volt. Szomorú is, de hát óriási harcok voltak. De azért milyen érdekes, hogyha a románok nem ugranak ki, akkor ott azért nehezen jöttek volna át az oroszok, azért gyorsan megkerültek minket, mert azért nem semmi gyerekek voltak ott. Szóval nem voltak karakánok a románok soha. Most Enyhén szóval. Igen. Nem. Nekem olyan jó barátaim voltak románok, és őszintén beszélnek velük, és azt is mondják. Lehet, hogy németek, nem? Régi teutonok, nem? Bálint bácsi, egy pillanatra zavarnánk, csak itt az egész századnak a nevébe ezt a könyvet sok szeretettel szeretném önnek átadni. Nagyon szépen köszönöm. És mi köszönjük a történeteket, meg az előadásokat. Ezek a fényképek még nincsen kibontva. Kivegyük a Igen. Kibontjuk és Nem. bele. Jó, vagy akkor. Rengeteg fénykép van benne, eddig nem
ezek újonnan előkerült fényképek a Donkanyarból, úgyhogy biztos, hogy Jaj, ez lesznek. a Donkanyarnál. Ez a Donkanyarnál van. Igen. Mert ugye Hát ott Donik szomorú emlékmenet is. dolgok történtek. Ott a németek, volt, aki onnan megszabadult. És felkapaszkodtak Hozzátok, a gyertek ide még egy németeknek, izét, és ide így. És akkor így körbeüljük az egészet. és hogy németek kocsira ültek, ott akarták hagyni, ott hagyták a magyarokat. És akkor a magyarok felsipeszkedtek. Elvette a bajnét, Puskatussal letörték el. Nem, a bajonettel levágta az Meg a ujjat. bajonet. írja. Puskatussal, ahogy ütötték. Tehát ezért én olvastam egy orvosnak a visszaemlékezéseit. És az orvos naplót vezetett, Szomorjai Lajos, megjártam a Donkanyart, az volt a címe, és ő ezt leírja benne, hogy lelőtték a századost, mert a motorját nem volt hajlandó átadni a németeknek. Lelőtték, és utána, na de nem kellett több, mert utána azért magyarok se hülyék, aztán utána találtak egy szakasz halott németet. Borzasztó egyébként, hogy mi volt, de ez valóban olvastunk róla. Volt Sára Sándor rendezőnek, Igen. neki volt a Requiem egy magyar hadsereg, meg a Donkanyar, és folyamatosan a Duna TV-n vetítették ezt a sorozatot 2012-ben, és az is egy nagyon fantasztikus volt. Máskülönben én ottan egy jó másfél évet színészkedtem. Hol? Egész pontosan? Ott Fogságban. Besztertei Lászlónak hívták azt a színészt, aki vezetett bennünket. És én női szerepet játszottam. Úgy beváltam, hogy csak, hát ugye. És érdekes, hogy eszembe jut, felöltöztem balerinának. Hát akkor fiatal voltam, 20 éves az. És oda jön egy hozzám, és mind tapogat egy orosz katona. Nem játszom meg a Azoknak fejét. mindegy volt. Húzódom el onnan, most mi? Húzódom. Azt mondta, hogy kerülsz te ide? Eljöttem. És mondom, hát hogy hívnak? Máriuszának. Máriusz. Addig a barátok mind figyeltek, hogy hát hogy lesz. És akkor fordulunk egyet. Megfogom. Szotámat feldobom. Úgy megresteltem magát, hogy Nem járta meg a fejbe, hogy kerül oda valaki. és mi készültünk az akácvirággal. Azt egy barátunk írta meg, de valóságot írt. Ott Tordánál voltak a harcok, és az Igen. akác másodszor virágzott. És elment, hogy a virágot szedje le. És ez mentette meg életét, mert mire visszament a Minden. hogy szét a bunkerüket szétbombázták. Gyalogoltam, volt fáradt. Felajánlta a barátom, hogy mondta, menjek csak oda, aludjak nyugodtan, ha lesz valami szól. Én belealudtam a lövésekbe, azok a bombázások és mindenféle, elaludtam. Közben a barátom nagyon jól betartotta a szavát, hogy egyedül maradtam. És az oroszok jöttek,
és ha jönnek az oroszok, valószínű, hogy észrevette, hogy szuszogok, és a lábával költött fel. Én mikor hirtelen felkeltem, mikor megláttam két orosz pisztolyt. Mit tehettem, feltartottam a kezem. Nos, akkor aztán ők elvittek a faluba. Ott aztán még volt egy tanya szerűség, és ott 6-on voltak még elbújva. Úgyhogy 7-en kevertünk a gonoszok össze. És akkor ők mentek tovább, adott egy papírt, és ahogy tudtuk értekezni, magyarázta, hogy azt írtam bele, hogy önként adtuk meg magunkat. És akárki kérdi az oroszoktól, hogy kik vagyunk, akkor mondta, hogy mondjuk, hogy Vojenny plén Magyarski. Szóval hadifoglyok vagyunk, magyar hadifoglyok vagyunk. És aztán akkor mentünk tovább, hogy aztán ugye értünk egy községekbe, elkerültünk egészen Tiszafüredig. Aztán Tiszafürednél ütöttek nagy csapatba, onnan aztán az oroszok 2 napig gyalogoltunk Debrecenbe, a Hortobágyon keresztül. Az oroszok, hogy ne kellesen ránk vigyázzanak, mindenütt a padlás jutott nekünk. Felzavartak, aztán akár milyen volt a padlás, oda zavartak fel, hogy ne kellesen. Enni a nép adott elő nekünk, akkor aztán oda megérkeztünk Debrecenbe. Debrecenbe a pavilon laktanyába. Ott voltunk. 2 hetet. És mikor megyek, és lepedővel voltak el, hozzák egymástól, valószínűleg nem látták, hogy nem tudom miért. Hát egyszer futunk célra lett. Alapos. Jó katonabarát. Már tettem a szájába finom ételt. Csak nem tudta, nyála már nem volt. Fordult gaszába, aztán nem akartam kínozni meg. Jóska, kell lenni, helyre kell jönni. Ő csak még mondta, de mosolygott. Semmi ereje már nem volt, azt mondta. Én megyek. Akkor láttam, és másnap elmentem, hogy keresem föl, már nem volt. Sajnálom nem voltak, aztán ott halt meg. Hát úgy sajnáltam szegény. Bácsi régeni? Igen, 100 év. 100 régen. Ugye a 18-nak odautaztak. 60-at tettek egy kisebb vagonban, nagyobban, jó. Na, enni nem tudtam. Annyi volt szerencse, hogy akkor volt az orosznak tégla kenyere volt, ők összekavarták, nem dagasztották. És akkor egy olyan kenyeret 10-nek adtak. Tehát 20 deka kenyeret. Ezzel vészeltük át azt, hogy vízünk nem volt, hát a víz hiánya. Az rosszabb az éjség. És akkor én egy sarokba ültem, voltak azok a csavarok, amit tartják össze a deszkával, a vasrámmal, és na az zúzmarosodott meg. És azzal az ajkamat tartottam, és annak a hidegségével. Igen. Már nem tudom, hogy És többen, mint fele meghaltak. És mikor Dzerzsinszkibe, mikor megérkeztünk ott a Dzerzsinszkibe, kinyitották a vagonajtókat, szállunk ki, én nem éreztem gyengének magamat, és ahogy elhagytam a csoportot,
egy olyan villanyosról folytottam, és nézem, és volt egy partizánnak neveztük mi, mert én kicsi neves voltam, mint kicsi volt, a másik magas volt, és így neveztük egymást, hát nem ismerhettük. Akkor azt mondja, szóval ez a partizán egy lópokróca volt. Annyi volt az egész. Csak ilyen katonablúza volt. Egy nadrágja és az a lópokróca. És akkor nézem, partizánt is összeesett. Az két orosz, egyik fogta a lábát, a másik a vállánál, és mind a méterfát visszadobták magadhoz. Hát, mikor én nézem, akkor így, ahogy ugye sebesülve voltam már, annyira meg voltunk szokva, hogy nem éreztünk hideget. És egy olyan melegség fogott el, de egy olyan gyengeség. És akkor megölelem, és kezdtem alá lecsúszni. Oda jön az orosz, ha voltam 30 kiló. Megfogta a galléromat, fölemelt. Nézzük egymást, és nézem, ő is néz engem. Mindjárt partizán jut eszembe, hogy nem most engem is visszadobni. És egyszer elengedett, hogy így elengedett, én szépen. Így mentettem meg saját magamnak. Akkor, és még legyalogoltunk 25 kilométert. Azon 30 kilósan. Na, és aztán úgy kerültünk oda, akkor az oroszok látták, hogy nagyon sok gyenge van, minden, kocsira tették, és akkor vitték. És mi hárman társultunk össze, megkaptuk a kokrocát, hogy partizánnak. És akkor látom, hogy a kokrocsal ketten mennek. Ha kik lehetnek, akkor megismertem, hogy hát persze a barátok. Gyere, te is, azt mondja, kicsi. Megyünk, és akkor gyengék voltunk, megállt a kocsi, és mondják, hogy üljünk fel. Azt mondja az egyik, de ne üljünk fel, így még menjünk és mozgunk, hát hogy megfagyunk. És na azt mondja, hallgatunk, a szép szóra minden, és akkor 25 kilométert legyalogoltunk, és egy olyan szibériai faluba Pirának hívták, úgy nevezték Pirán. És na, odaérünk, ahogy így menjünk egyet. Nekem itt az volt az érzésem, hogy ugye magamban voltam, nem tárgyaltam senkivel sem. Na most visszajük az erdőbe, és így fognak lelőni. Annyi 3-4 ezer kilométert vittek el, hát nem fognak elvinni oda, ha le akartak volna lőni. De hát, hogy az ember akkor hogy gondolod? Mikor odaérünk, odaérnénk egy olyan kivilágított területre, előtte azok, akik az autón voltak, olyan ember tömeget, hullatömeget, életemben nem láttam. Katonakai régen, de olyan érdekes, hogy És, hogy írna egy livre. és akkor volt az egyik, ledobták, még élet volt benne. És akkor fogja magát, és elmegy a tömegtől, és olyan nem tudom, hogy nevezem, milyen mozgása lehetett, hogy szoporgott, ment, megfordult, visszamegy, ráesik a tömegre, és akkor dobták annyi embert dobtak rá, hullátlanul ott maradt. Aztán ugye ez így kezdődött az egész, aztán utána bekerültünk egy központi lágerbe, és akkor aztán ott a központi lágerbe, hogy akik, mind ahogy Eleki Jóska is volt, ugye, akik végerejüknél voltak, azok elpucoltak, elvakoltak, nagyon sokan meghaltak. És aztán engem a Jóisten megsegített is.
aztán hazakerültem. Mert mindig úgy mondják, hogy valaki kell maradjon. Valaki, mert ilyen embertelenséget, amit az oroszok elműveltek. Mert én egy könyvet megírtam. Hát szabad, hát megfogja, ahol fogságba, tehát ott fogoly, nem? Akkor vigyem a Szibériába otthonról. És akkor fele elpusztul. Ott rengetegen venni, milliókat Igen, deportáltak, a teljes igen. kinyugtatásságot, a volgai németeket, a balti németeket, a kozákokat, akik átálltak a németekkel, a Bálint, mi volt a szakmája? Tessék? Mi volt a szakmája? Nekem a szakmám asztalos. Azért olyan. Ugye? Igen, templár. De aztán én, hát Bácsi, most még mielőtt véletlenül elment. Nem ismerős az egyenlő a véletlenül? Álljon fel majd. Na, egész konkrétan ez az. Ez egy határvadász. és mit akartam az előbb mondani, hogy na, Természetesen. mindig reménykedtem, hogy nem létezik, hogy ne tudjak én hazajönni. És aztán ugye hazajönni, mikor hazakerültem, hát ez a... Nem értettük, hogy azt néztük, hogy Szóval 58-ba hogy készült. Észak-Erdély Magyarországot csatolták. Még ma is szó van róla, mert azt nem kérte a magyar. Mind a ketten székelyek vagyunk, csak mondom. Igen. Mi tudjuk, hogy... És azt visszaadták. Tehát egy nemzetközi bizottság adta vissza. Annak jogát a felülvizsgálni, hát akkor miféle adminisztráció. És akkor visszaadták Romániának. És mire mi hazakerültünk fogságból, már Romániában mentem. És akkor azért adtak nekem román livretet, de beírták mindent úgy, ahogy én mondtam, mert ugye itt írja, hogy még, mikor 24-es határvadás, Puskás, és akkor hánytól? Meddig? És Marosvásárhelyen ez mi volt? Ez oda Az egy központi. Jaj, ez oda igen, kellett igen. menni, az mint a Igen, sorozás, igen. bevonulni? Igen. Ez a központja. Volt nyáron Szeredában is. És az is mondja, hogy Bon Pentru Infanterie. Jó gyalogos. Mert akkor ott is csináltak mert hát 20 éves fejjel kerültem haza, és aztán ott vigyázni kellett, mert hogy beszélsz. De nem tudtuk az igazat kimondani. Mert hallgatni kellett, mert mindenkinek drága volt a bőre. És aztán mondom, hogy jegyzeteket csináltam, mindent. És akkor mit írtam meg? Nem lehet, nem létezik, hogy valami ne derüljön ki, az igaz, az ki kell derülni. Való Szentgyörgyön született? Tessék? Szentgyörgyön született? Nem, csak... Jaj, nem Szentgyörgy, az Szent Mihály de Pöpuri. Erdő Szent Mihály. Én régenből elkerültem szolgálatommal, mert közben én magamnak csináltam. Hát én 7 elemit végeztem, Százvárosi Református Árvaházba, és onnan kiszabadultam, és rá 4 évre vittek Oroszországba. Tehát 7 elem. Én tanulni akartam. És amikor én hazakerültem, akkor megcsináltam magamnak a vérettségit, csináltam egy technikumot, és aztán ugye lettem technikus. Nagyon örülök neki. Előrajzoló. Akkor is látszik, hogy a nulláról föl lehet állni. Persze. Ez a legszebb az egészben. Így van. És van, aki 2-szer is megcsinálta, tudod. Igen. Még 56-ban van 3-szor, első, második. Persze.
Nem szabad, soha nem szabad feladni, sosem szabad feladni. Mindig ugye előre kell, csak előre kell menni. Mert hiába bent van, papír beszél, azt szokták mondani. Igen, sajnos papír alapú a társadalmunk, igen. Aztán az pedig mi fejben jobbak vagyunk Igen. mindenkinél. És aztán mondom ugye, hogy például én a könyvemet, hogy írom meg? Ugye mit mondok? Ember, nem nemzetről, nem ember. Az oroszok közt is olyan parancsnok volt, hogy csak, hát minket gúnyoltak, mint Fritz. Azt hitték, mi németek vagyunk, és rosszul bántak velünk.